férjhez. But her 8th child is actually going to kill you. De a 8. gyermeke meg fog téged ölni. You should really be on guard. Nagyon figyelned kell erre. And Kṛṣṇa, and then Narada Muni also told Kṛṣṇa. És Nárada Muni azt is elmondta Kṛṣṇának, that, you know, all of the devtas, they're going to appear in Vrindavan also. az összes dévata, ők is meg fognak jelenni Vrindavanban. You know, there's going to be a lot of people born in Vrindavan and they're all going to be devtas. Sokan fognak megszületni Vrindavanban, és mindannyian dévaták lesznek. So you better be careful, Kṛṣṇa. Jobb, hogyha óvatos vagy, Kṛṣṇa. And because he was of the nature of demons, he wanted to kill his sister immediately. És mivel egy démoni természete volt, azonnal meg akarta ölni a húgát. In the Vraja-dhama, a Vraja-dhama Hare Kṛṣṇa. I have to move my legs. Ki kell nyújtani a lábam. I have the old man disease, which is bad back. Öregember betegségem van, ami a rossz hát. In the Vraja-dhama, Maharaj Ugrasena speaks to Narada Muni. A Vraja-dhama Ugrasena Maharaj beszél Nárada Munihoz. And he says, how can you even consider me? He tells Ugrasena Maharaj tells Narada Muni. Ugrasena Maharaj beszél Nárada Munihoz. He says, how can you even consider me a devotee? Hogyan gondolhatod rólam azt, hogy én egy bakta vagyok? Given the fact that my son was such a great demon. Hát az én fiam egy nagyon nagy démon. And then Sanatana Goswami, he gives some history. És Sanatana Goswami megadja a hátteret. And he explains that there was a demon who became overwhelmed with the beauty of Padmavati, who was the wife of Maharaj Ugrasena. Hogy volt egy démon, aki teljesen elbűvölt Padmavati, Ugrasena Maharaj feleségének a szépsége. And he actually kidnapped Padmavati. És elrabolta Padmavatit. And he raped her. És megerőszakolta. And the result of that rape was the birth of Kṛṣṇa. És ennek az erőszaknak az eredménye Kṛṣṇa születése volt. So, you know, Kṛṣṇa was a bad person. Kṛṣṇa egy rossz személy volt. And just on his sister's wedding day, he gets this message from Narada Muni, and he grabs his sister and he wants to slice her head immediately. A húgának az esküvője napján megkapja ezt az információt Nárada Munitól, és megragadja a húgát, és le akarja vágni a fejét. And naturally, Vasudeva Maharaj, you know, started coming up with different clever arguments by which he wouldn't kill his sister on the spot. És Vasudeva Maharaj pedig nagyon okos indokokat hoz föl Kṛṣṇának, hogy miért nem szabad megölnie a húgát az esküvő napján. You know, it's like Kṛṣṇa, she's your sister. It's her wedding day. It won't look good. Akkor mondja neki, hogy Kṛṣṇa, de hát ő a húgod, ez az esküvője napja, ilyet nem lehet csinálni. You know, it will come in the internet headlines, king kills his sister. Ott lesz az interneten az összes főcímben, hogy a király megölte a húgát. And so Kṛṣṇa, he started having his second thoughts. És akkor Kṛṣṇa kezdte meggondolni magát. And then Vasudeva Maharaj said, but look, Kṛṣṇa. Vasudeva Maharaj azt mondta neki, hogy így figyelj, Kṛṣṇa. You know, he said it was going to be the 8th child. Azt hallottad, hogy a 8. gyermek lesz az. So don't worry until the 8th child comes. Ne aggódj addig, ameddig meg nem születik a 8. gyermek. And then in order to try to save the life of his wife, he told Kṛṣṇa, he said, look, just whenever a child appears, I will just bring the child to you. És mivel meg akarta menteni a felesége életét, akkor azt mondta, hogy nézd, hogyha bármikor is gyerekünk születik, akkor én azt oda fogom neked adni. And you can do what you want. És azt csinálsz vele, amit akarsz. So Kṛṣṇa appeared to save and protect Devaki. Kṛṣṇa megjelent, hogy megvédelmezze Devakit. Who was a very pure devotee of the Lord. Aki az Úrnak egy nagyon tiszta baktája. And I got my notes kind of backwards over here. Visszafelé vannak a jegyzeteim.
Anyhow, we'll just go through as they are. Oh yes, okay, I've got the point. Yeah, and we know that when each child was born, then Vasudeva Maharaj, he would take the child to Kṛṣṇa. And Kṛṣṇa was at first impressed by the noble nature of Vasudeva, but nonetheless he killed his children. És tudjuk, hogy amikor megszületett egy gyermek, akkor Vasudeva odaadta Kṛṣṇának, Kṛṣṇát lenyűgözte Vasudevnak a becsületessége, de ettől függetlenül megölte a gyerekeket. And then the 8th child was born. Aztán megszületett a 8. gyerek. And that was Kṛṣṇa. És az Kṛṣṇa volt. And, you know, we read in the Bhagavatam. És olvassuk a Bhagavatamban. That Kṛṣṇa appeared and he was in a four-armed form. Kṛṣṇa megjelent egy 4 karú formában. And he was with his parents but a short time. És így jelent meg, de csak egy rövid időre. And Devaki, who was overcome with motherly affection, she said, could you please hide this four-armed form or change this four-armed form, because if Kṛṣṇa finds you, he's going to kill you. És Devakit, akit elöntöttek az anyagi szeretetnek az érzései, azt mondta neki, hogy kérlek, változtasd meg ezt a formát, mert Kṛṣṇa meg fog téged látni ebben a formában. So then what happened? És mi történt azután? You know, then there was a transfer. Volt egy átmenet, egy csere. And Vasudeva Maharaj took the child to Vrindavan. Vasudeva Maharaj fogta a gyereket és elvitte Vrindávamba. And Jasoda, she just had a baby girl. Jasoda, ő neki csak egy kislánya született. And Vasudeva Maharaj took that baby girl back to Mathura. Akit Vasudeva Maharaj elvitt Mathurába. Is that correct? Yeah, and that baby girl was Yogamaya. És ez a kislány, ez Yogamaya. And then the next day, when you know the guards and everyone started to wake up, then they heard this child crying. És másnap reggel, amikor az őrök kezdtek fölébredni, hallották a gyerek sírást. And so Kṛṣṇa said, "He has come." És akkor Kṛṣṇa mondta, hogy itt van, megjött. To kill me. Aki meg fog engem ölni. And so he went down and he grabbed the baby. Lement, megragadta a babát. Am I getting this correct so far? Jól mondom eddig? And he grabbed the baby. Megragadta a babát. And he held the baby up. Fölemelte. And he was getting ready to smash the baby to the earth. És arra készült, hogy a földhöz csapja. And then the baby became Devi. És aztán a baba Devivé Is változott. that correct? Így volt? And then you know what Devi said to Kṛṣṇa? És tudjátok, Devi mit mondott Kṛṣṇának? If anybody was on the Hungarian tour back in 1991 or 1992, you will know what Devi said to Kṛṣṇa. Hogyha voltatok 91-ben vagy 92-ben a magyar parikramán, akkor tudjátok, hogy Devaki mit mondott. Volt valaki ezen a parikramán? What did Devi call Kṛṣṇa? Huh? Fool. Yeah, but she called him something else, something very valahogy bad. más, hogy csirkefogó. Said, "You are Kṛṣṇa, you chicken thief." Kṛṣṇa, te csirkefogó. Remember that? And I asked Shivaram Maharaj, I said, "Chicken thief?" Akkor kérdeztem Sivarám Marázsat, hogy csirkefogó. And he said, "Well, that's a very bad insult here in Hungary." És akkor mondta, hogy hát ez egy elég goromba sértés Magyarországon. And basically she said, "Kṛṣṇa, you're a chicken thief." Kṛṣṇa, te csirkefogó. And, you know, you are very foolish. Te nagyon ostoba vagy. And somebody's going to get hurt real bad, Kṛṣṇa. Kṛṣṇa, valaki nagyon meg fog sérülni. And I think you know who it is. És szerintem rájössz, hogy ki az. So you should behave yourself. Fegyelmezd magad. And after she totally just psychologically ravaged Kṛṣṇa, then she left. És miután teljesen összeroppantotta pszichológiailag Kṛṣṇát, akkor Devi elment. It's like psychoterrorism. Egy ilyen pszichoterrort alkalmazott rajta. And does anybody know where she stays now? Tudjátok, hogy hol tartózkodik ő most? Where she stays? Devi Atász. Radharajya knows. She stays in Devi Atas. Devi Atásnál. And if you come to Vrindavan, if you go up the road to Sunrak village.
Hogyha eljöttök Vrindávamba, és elmentek Szurrak faluba, and after Sundarak you take a left, and then you take another right, and after about a kilometer there's a village called Devi Atas. és Szundrak után el kell menni balra, aztán jobbra, és ott utána van egy falu, amit így hívnak, hogy Devi Atas. And she lives there. És ő ott lakik. You know, after psycho-terrorizing Kamsa, she just came to Vrindavan so she could relax in the Vrindavan atmosphere. Miután pszichoterrorizálta Kamszát, akkor eljött Vrindávamba, hogy ott élvezze ezt a nyugodt légkört. Chicken thief. Csirkefogó. So many instances. Sok eset van. Protecting Devaki. Hogy megvédelmezi Devakit. And I think last time we were here was on Narasingha Chaturdasi, and they asked me to speak, and we spoke about how Lord Narasimhadev, he didn't appear just to annihilate Hiranyakasipu, but he appeared out of his love for his ever-surrendered devotee, Prahlad Maharaj. Én Szima Csaturdasszani, amikor itt voltam, és kérték, hogy beszéljek, akkor beszéltem erről, hogy Hiranyakasipu elpusztítása nem a fő oka volt annak, hogy az Úr Nrisimhadev megjelent, hanem igazából a fő ok az a Prahlad felé való szeretete volt. Is that correct? I spoke about that during Beszéltem the erről. Chaturdasi. So we don't need to go into details on that. Szóval nem megyek bele ennek a részleteibe. Other than the fact that Prahlad is another one of these Atmanivedanam devotees. De azért említem már Prahlad, ő egy másik ilyen Atmanivedanam bakta. And he was fearless. Félelem nélküli. And he was totally dependent upon Kṛṣṇa. Teljesen függött Kṛṣṇán. He had that consciousness which we are supposed to develop. Olyan tudata volt, amit nekünk is ki kell fejlesztenünk. Kṛṣṇa is my only maintainer, Kṛṣṇa is my only protector. Kṛṣṇa az egyetlen fenntartóm, Kṛṣṇa az egyetlen védelmezőm. Kṛṣṇa is my only maintainer, Kṛṣṇa is my only protector. Kṛṣṇa az egyetlen fenntartóm, Kṛṣṇa az egyetlen védelmezőm. That's a big shift from the way we think when we're materially conditioned. Ez egy nagy váltás ahhoz képest, mint amikor anyagilag feltételekhez vagyunk Generally kötve. we're always thinking that I'm my maintainer and I'm going to protect my assets. Általában úgy gondolkozunk, hogy én tartom fel magamat, és én védelmezem meg a dolgaimat. But a devotee is always thinking, Kṛṣṇa is my maintainer and Kṛṣṇa is my protector. De egy bakta mindig úgy gondolkozik, hogy Kṛṣṇa a fenntartom, Kṛṣṇa az, aki megvéd engem. Another devotee like that was Ambarish Maharaj. Egy másik ilyen bakta az Ambarish Maharaj. Who has read Shivaram Swami's nice book Ki az, aki olvasta Sivaram Maharajnak about a the könyvét? pastimes of Maharaj Ambarish and Durbasa Muni? Ambarish Maharajról és Durbasa Muni kefteléséről. Well, if you haven't read, shame on you all. Hogyha nem olvastátok még, akkor szégyeljétek And magatokat, all of you should buy that book today és ma vegyétek meg a könyvet. on Janmāṣṭamī. Janmāṣṭamī. And you tell Shivaram Swami that Govinda Swami told you to do it. És mondjátok meg Sivaram Maharajnak, hogy Govinda Swami mondta nektek, hogy And csináljátok then he ezt. will give me some mercy. És akkor majd ad nekem egy kis kegyet. But Ambarish Maharaj, he was a fully surrendered devotee of the Lord. Ambarish Maharaj, ő az Úrnak egy teljesen meghódolt baktája. When he's glorified in the Srimad Bhagavatam, it just talks about how everything in his life was dedicated in Krishna's devotional service. A Bhagavatamban úgy van dicsőítve, hogy leírják, hogy hogyan foglalt le mindenét Kṛṣṇának a szolgálatában. He used his eyes to see the deity of the Lord. A szemét arra használta, hogy nézze az Úr murtiát. He used his head to bow down to the Lord. Arra használta a fejét, hogy lehódoljon az Úr előtt. He would sweep the temple of the Lord. Söpörte az Úrnak a templomát. Savai Manat Krishna Padoravindayor. Everything was always engaged in the lotus feet of the Lord. Mindenét az Úr lótuszlábának a szolgálatában foglalta le. And one time Maharaj Ambarish, he decided to perform a very strict Ekadashi Vrata. Egyszer Ambarish Maharaj úgy döntött, hogy egy nagyon szigorú Ekadashi vratát fog bemutatni. And he fasted Nirjal on every Ekadashi through 1 year. Nirjal Ekadasit tartott egy éven keresztül minden Ekadasin. And then it came the time for the end of the fast. És aztán eljött a böjtnek a vége.
And when that time came, he actually celebrated the performance of the Vrata. És amikor ez eljött, akkor így megünnepelte a vratájának a végét. He gave hundreds and thousands of cows in charity. Sok száz és ezer tehenet adott oda adományba. He gave so much gold. Sok aranyat adott oda. He gave so much nice cloth. Szép ruhákat adott. He fed thousands of Brahmins. Ezernyi brámanát etetett meg. He did so many wonderful things. Olyan sok szép dolgot csinált. And he fed and he fed and he fed people. Etetett és etetett és etetett embereket. And then it came to the moment for his Ekadashi Parana, where he had to break his fast. És eljött az Ekadashi Parana ideje, amikor meg kellett törnie a böjtöt. And just at that time, Durvasa Muni arrived. És ebben a pillanatban Durvasa Muni megérkezett. And so he offered Durvasa Muni prasad. És akkor Durvasa Muninak ajánlott prasádamot. And Durvasa Muni went to the Jamuna to take bath. Durvasa elment a Jamunához, hogy lefürödjön. But then the time to break his fast was running. De a böjt megtörésének az ideje kezdett lejárni. And so what he did, he was thinking, I don't want to spoil this vow that I've been performing for the past year. És Ambarish Maharaj arra gondolt, hogy nem akarja, hogy kárba vesszen ez az egy évnyi lemondás, amit végzett. But I can't eat before my guests eat. De nem ehetek addig, ameddig a vendégem nem evett. So what am I going to do? Mit csináljak? So he called all of his Brahmins together. Összehívta a brahminjait, And his Brahmins told him, look, you know, the way that you can circumvent this is you should just sip water. és a brámanák azt mondták, hogy ahogy meg tudod ezt oldani, az az, hogy csak iszol egy kicsi vizet. I'm so fortunate that I have Hari Narayan and Yogi and Ananda sitting in front of me, because as I'm speaking, you know, I can always look to them and say, is that right? Szerencsés vagyok, hogy Hari Narayan, Yogi és Ananda itt ül, mert ahogy beszélek, mindig rájuk tudok nézni, hogy jó-e, amit mondok. Because sometimes when you get old, you can start making up things. Mert hogyha, ahogy öregszel, akkor néha kezdenek összekeveredni a dolgok a fejedben. So the Brahmins told him, just sip water. És akkor a brámanák azt mondták, hogy csak igyál meg egy kis vizet. You'll break your fast, but it won't be eating. Megtöröd a böjtödet, de nem eszel. But when Durvasa came back from the Jamuna, Durvasa, he understood that he'd broken his fast. De Durvasa, amikor visszajött a fürdőjéből, akkor ő megértette, hogy Ambarish Maharaj megtörte a böjtjét. And for no good reason, Durvasa became angry. És minden jó indok nélkül Durvasa dühös lett. And he wanted to have a conflict with Ambarish Maharaj. És bele akart lépni egy konfliktusba Durvasa Very Munival. simple, fully surrendered devotee. Ambarish Maharajjal, aki egy nagyon meghódolt lélek, bakta. Get into conflict with such a Vaishnava. Egy ilyen Vaishnavával akart konfliktusba kerülni. So Bhagavatam says he took one of his matted locks of hair and he pulled it right off his head. A Bhagavatam azt mondja, hogy az összetapadt hajából kitépett egy tincset, And he threw it to the ground and it sort of exploded and became this big demon. földhöz vágta, felrobbant, és egy nagy démon jött ki belőle. And he told the demon, kill Ambarish Maharaj. És azt mondta a démonnak, öld meg Ambarish Maharajot. And then something interesting happened. És akkor valami érdekes történt. Now, the way that His Holiness Śrīla Maharaj explains in his book is this. Ahogy Śrīla Sivaram Swami Maharaj elmagyarázta ezt a könyvében, Because Ambarish Maharaj was a fully surrendered devotee, mivel Ambarish Maharaj egy teljesen meghódolt bakta, the Lord knew that if he were ever attacked, he wouldn't make any efforts to protect himself. az Úr tudta, hogyha valaki rátámad, Ambarish Maharaj nem fog semmit csinálni, hogy megvédje magát, He would just depend upon the Lord. hanem csak az Úron fog függeni. But he wouldn't do anything to try to defend himself. De nem fog semmit csinálni, hogy megvédelmezze magát. And so, because of that point, the Lord had sort of given an instruction to his Sudarshan Chakra to stay with Maharaj Ambarish. Emiatt az Úr arra utasította a Sudarshan csakráját, hogy maradjon ott Ambarish Maharajjal. And as soon as that demon appeared, the Sudarshan went into action. Amint megjelent a démon, a Sudarshan akcióba lépett. And started chasing Ambarish Maharaj.
elkezdte üldözni Durvászamunit. So remember, Kṛṣṇa appears just to protect his beloved devotees. Emlékezzetek erre, hogy Kṛṣṇa azért jelenik meg, hogy megvédelmezze a baktáit. And Hare Krishna. I'm going to run over for a few minutes. So this Sudarshan started chasing Ambarish Maharaj. Durvászamun. Durvasa Muni, excuse me. A Sudarshan elkezdte üldözni Durvászamunit. Why didn't you guys correct me? So, started chasing Durvasa Muni. Elkezdte üldözni Durvászamunit. And Durvasa went to Brahma and he went to Shiva. Durvásza elment Brahmához, elment Shivához. And they told him, we're very sorry, we can't assist you. De mondták neki, hogy bocsánat, de nem tudunk neked segíteni. And they said, you should go to Vishnu. El kell menned Vishnuhoz. And he went to Vishnu and he said, you please, you protect me. Elment Vishnuhoz, és azt mondta, hogy kérlek, védj meg engem. He said, you're the father of everyone in the universe. Te vagy az apja mindenkinek az univerzumban. I am one of your children, just like everybody else. Én a gyermeked vagyok, mint mindenki más. You have equal vision to everyone. Te mindenkit egyenlőnek látsz. So protect me. Védj meg engem. And Lord Vishnu told him, he said, I'm sorry, I can't do it. És az Úr Vishnu azt mondta, hogy hát bocsáss meg, de én ezt nem tudom megtenni. You know, what do you mean you can't do it? Hogy érted azt, hogy nem tudod megtenni? You're the all-powerful Lord. Te vagy az leghatalmasabb Úr. You know, you're not dependent upon anything. Te nem függsz semmin. Why can't you protect me? Miért ne tudnál megvédeni? And this is what the Lord told Durvasa Muni. És ezt mondja az Úr Durvásza Muninak. He said, I am completely under the control of my devotees. Teljesen a baktáim irányítása alatt vagyok. Indeed, I am not at all independent. Az a tény, hogy egyáltalán nem vagyok független. Because my devotees are devoid of material desires, I always sit in the core of their hearts. Mivel a baktáim elutasítanak minden anyagi vágyat, ezért én mindig a szívük belsejében lakozom. He said, what to speak of my devotees? Mit mondhatnék a baktáimról? If a person is a devotee of my devotee, that person also is very dear to me. Hogyha valaki egy baktám baktája, akkor ő is nagyon kedves nekem. And then he told him, És utána azt mondta neki, O best of the Brahmins, ó, brámanák legkiválóbbja, without saintly persons for whom I am the only destination, I do not enjoy my own transcendental bliss and my own supreme opulences. Azok nélkül, a szentek nélkül, akiknek egyetlen célja én vagyok, én nem tudnám élvezni a saját fenségemet. And then he told Durvasa, És utána azt mondja Durvászának, since pure devotees give up their homes, wives, children, relatives, riches, and even their lives, mivel a tiszta bakták feladták az otthonukat, a feleségüket, a gazdagságukat, sőt, még az életüket is értem, just to serve me, csak azért, hogy szolgáljanak engem, without any desire for material improvement in life, úgy, hogy semmi vágyuk nincsen arra, hogy anyagilag fejlődjenek, how can I give up such devotees at any time? hogyan tudnák lemondani egy ilyen baktáról akármikor is? Is that something? Ez jól hangzik. He says, they've given up everything for me. Ők mindent feladtak értem. And they have no hope for material development. Nem reménykednek abban, hogy anyaginak előre lépjenek. Therefore, how can I give up these people at any time? Hogyan mondhatnák le ezekről az emberekről bármikor is? And then he told Durvasa, És utána azt mondja Durvászának, as a chaste woman brings their gentle husband under control by service, oly módon, ahogyan egy erényes feleség irányítja a férjét a szolgálata által, the pure devotees who are equal to everyone a tiszta bakták, akik egyenlőek mindenkivel, and completely attached to me in the core of their hearts, és a szívükben teljesen hozzám ragaszkodnak, bring me under their full control. ők az irányításuk alá vonnak. Is that correct, Matajis? Így van, Matajik? That you, being chaste women, you have brought your husbands fully under control? Erényes hölgyként a férjeteket teljes kontroll alatt tartjátok.
And they're going, yes, of course. Na. And then ultimately, the Lord tells this to Durvasa. Aztán végül az Úr azt mondja Durvászának. Sadavo hridayam mayam sarunam hridayam tvaham mad anyat te najanati naham tebyo managapi. The pure devotee is always in the core of my heart. A tiszta bakta mindig ott lakozik a szívemben. And I am always in the heart of the pure devotees. És én mindig ott vagyok a tiszta bakták szívében. My devotees do not know anything else but me. A baktáim nem ismernek más rajtam kívül. And I don't know anything else but them. És én nem ismerek más rajtuk kívül. So Kṛṣṇa comes here to protect those who love him. Kṛṣṇa azért jön el, hogy megvédelmezze azokat, akik szeretik őt. He says, they're always in my heart. Ők mindig itt vannak a szívemben. And I'm always in their hearts. És én ott vagyok az ő szívükben. How can I allow anything bad to happen to these people? Hogyan engedhetném meg, hogy bármi rossz történjen velük? And then we have the example of, Putana Rakshasi. Aztán ott van Putana Rákṣasinak a története. Putana Rakshasi was a blood drinking witch. Putana Rákṣasi, ő egy vérszívó boszorkány volt. She liked to taste the tender flesh of young children. És szerette a kicsi gyerekeknek a húsát And to megízlelni. drink their sweet blood. És meginni az édes vérüket. And Kamsa was having his reign of terror and having all the children in Vrindavan annihilated because he was afraid of the devatas being born. Kamsa ki megölette az összes gyermeket Vrindávamban, mert félt attól, hogy a dévaták megszületnek. But then that demoness herself, she went to Kṛṣṇa. Right? De aztán ez a démon nő, ez odament közvetlenül Kṛṣṇához. And what did she do? És mit csinált? Of course she disguised herself. Álcázta magát természetesen. She looked very beautiful. Nagyon gyönyörűnek nézett ki. And she went right to the nursery room where the baby was. Bement a babaszobába. And all the ladies in the palace, they felt very comfortable because she's so beautiful, she must be very noble. És a hölgyek nagyon természetesnek érezték ezt, mert úgy gondolták, hogy hát olyan gyönyörű, biztos, hogy egy nemes hölgy. And then she spread her breast with the kalakuta poison. A mellét bekente a kalakuta méreggel. And she put the nipple inside the baby's mouth. És a mellét betette a babának a szájába. Because she wanted to kill Kṛṣṇa. Mert meg akarta ölni Kṛṣṇát. Wanted him to become poisoned by drinking milk from her breast. Meg akarta mérgezni úgy, hogy szopik a melléből. But what happened? De mi történt? Kṛṣṇa, not only did he suck out her milk, he sucked out her life. Kṛṣṇa nem csak a tejet szívta ki belőle, hanem az életet is. And she died. Meghalt. And she received liberation. És felszabadult. You see. So kind is Kṛṣṇa. Kṛṣṇa ilyen kedves. You see, so kind is Kṛṣṇa. Ilyen kedves Kṛṣṇa. And who here has been to Chorasi-Kamba in Gokula? Ki az, aki volt már Chorasi-Kambában, Gókulában? Okay, just a few of us. Csak egy páran. When you're going up, Chorasi-Kamba is Nanda Maharaj's palace. Chorasi-Kamba, ez Nanda Maharajnak a palotája. And there's 84 columns there. They were carved by the demigods. 84 oszlop van, amit félistenek faragtak. And when you're walking up on the left side of the path, there's a deity of Putana. Ahogy mész felfelé, a bal oldalon van Putanának egy Did you dítia. see? Látta valaki? There's this long, she's laying down, she's dead. Fekszik, halott már. And she's looking very ghastly. Ghastly. Horrible. És nagyon borzalmasan néz ki. And with nice fangs coming from her mouth. Agyarak jönnek ki a szájából. And her eyes really big because she's just been killed. Hatalmas szemei fönnakadva, vagy éppen megölték. And I went in there, and the local Brahmin, he was,
tagging along with me because he wanted to tell me something and get some money from me. Elmentem oda, és az egyik helyi brámana így rám akaszkodott, hogy meséljen nekem történeteket, mert akart adományt kapni utána. And I said, who is this? És akkor kérdeztem tőle, hogy ez meg ki? And he said, oh, this is Mother Putana. És azt mondta, hogy ez Putana anya. He referred to his Mother Putana. Így mondta, hogy Putana anya. She wanted to kill Kṛṣṇa. Meg akarta ölni Kṛṣṇát. But Kṛṣṇa was so merciful, what did he do? De Kṛṣṇa annyira kegyes, mit csinált vele? He gave her liberation. Adott neki felszabadulást. Because she approached him as a mother. Mert úgy közelítette őt meg, mint egy anya. And there's a verse in the Bhagavatam Van a Bhagavatamban egy that vers, describes this situation. ami leírja ezt a helyzetet. What is the verse, Ananda? Hol van ez a vers? Kim? Bravo. Everybody. Haribó! And the translation of that verse is this. Így szól a fordítás. Alas, how shall I take shelter of one more merciful than he who granted the position of mother to the she-demon Putana? Ó, hogyan is tudnák másnál menedéket venni, mint annál, aki felszabadította ezt a démonnőt, Putanát. Although she was unfaithful, Habár ő teljesen hitetlen volt, and she prepared deadly poison to be sucked from her breast. és halálos mérget készített, hogy ezt a melléből kiszívja. There are too many examples that we want to give, but there are other functions that are supposed to be taking place on the schedule. Túl sok példát tudnák adni, de vannak még programpontok, amik be vannak tervezve. So I'm thinking that perhaps I should wrap it up. Szóval azt hiszem, hogy így össze kell csomagolnom. You know, Shamju is not responsible for the festival anymore. Shamju most már nem felelős a fesztiválokra. Rasamai, she's responsible. Rasamai a felelős. And, you know, we sort of came to the point where we could bear the blows of Shamju. És most már eljutottam arra a pontra, hogy Shamju ostorcsapásait azt el tudom viselni. But Rasamai is very young and very strong. De Rasamai még nagyon fiatal és nagyon erős. And I do not want to incur her wrath. Úgyhogy ezt nem akarom kipróbálni. I wanted to tell a pastime related to the Shankachuda demon. El akartam mesélni egy keftelés Shankachuda démonról. Not enough time. De nincs rá elég idő. And They are nudging their head. huh? They are saying you have time. No, I do not want to get accused of blowing the schedule because my friend who used to be the GBC, he's a very strict and regulated man. A barátom, a korábbi GBC nagyon szigorú a időbeosztással kapcsolatban. Kṛṣṇa protected the residents of Vraja in so many ways. Kṛṣṇa megvédelmezte Vraja lakóit olyan sokféleképpen. When he would go with the cowherd boys, you know, he would fight demons like Aghasura, and Balaram killed Pralambasura. Elment a tehénpásztor fiúkkal, és megölt olyan démonokat, mint Aghasura, Balaram meg megölte Pralambászurát. He saved Nanda Maharaj from the great snake. Megmentette Nanda Maharajot a nagy kígyótól. Kṛṣṇa saved all the residents of Vrindavan from the great forest fire. Kṛṣṇa megmentette Brindában minden lakóját a nagy erdőtűztől. And Kṛṣṇa, he became like the pet of the young girls of Vrindavan. És Kṛṣṇa, ő Brindában fiatal lányainak a játékszerévé vált. Because he was fully controlled by their loving devotion. Mert teljesen kontrollálta az ő szeretetteljes odaadásuk. So we should wrap it up because I'm 15 minutes over. Le kell rövidítenem, mert már 4 órát csúsztam. But we should understand Parittanaya Sadhunam. Krishna's first reason for coming here is to protect
his loving devotees. Meg kell értenünk, hogy Kṛṣṇa elsődleges célja azzal, hogy eljön, hogy megvédelmezze a baktáit. Kṛṣṇa is so kind. Kṛṣṇa annyira kedves. Kṛṣṇa is so compassionate. Kṛṣṇa annyira együttérző. Kṛṣṇa shows such limitless humanity to everyone. Kṛṣṇa határtalan emberiséget mutat mindenki felé. So we should try in this lifetime to come to the point of having full faith and surrendering ourselves into the loving hands of Sri Kṛṣṇa. Ebben az életünkben el kell jutnunk arra a pontra, hogy teljesen meghódoljunk, és Kṛṣṇa kezébe helyezzük az életünket. So we can say what is the process for doing that. Megmondhatjuk, hogy mi ennek a folyamatnak folyamata. And it has been explained to us in all the Vedas. Ezt minden véda elmondja nekünk. The process for approaching the Lord is through surrendering to the lotus feet of one's spiritual master. Úgy tudjuk az Urat megközelíteni, hogy meghódolunk a lelki tanítómesterünk lótuszlábának. And making the instructions of one's spiritual master one's very life and soul. És a lelki tanítómester utasítását az életünké és a lelkünké tesszük. In the Gita, Krishna tells us, Tadvidi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti taj jnanam jnaninas tattadarshana. We should approach the self-realized soul and surrender. Meg kell közelítenünk egy önmegvalósított lelket, és meg kell hódolnunk előtte. We should give our obeisances. Le kell előtte hódolnunk. We should render very humble service. Nagyon alázatos szolgálatot kell ajánlanunk. And then inquire submissively. És utána pedig figyelmesen kell hallgatnunk, kérdeznünk. And then the spiritual master will share with you pertinent, important information on how to go back to Godhead. És akkor a lelki tanítómester lényeges dolgokat fog veled megosztani azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet visszamenni a lelki világba. Beyond the knowledge of understanding that we're not the body, but we're the soul. Azon a tudáson felül, hogy mi nem ez a test vagyunk, hanem a lélek. But confidential instructions, how that soul has a relationship with Kṛṣṇa and how to act in that relationship with Hanem Kṛṣṇa. bizalmas instrukciókat azzal kapcsolatban, hogy az a lélek milyen kapcsolatban áll Kṛṣṇával, és hogyan tud hozzá visszamenni. The Mundaka Upanishad states, A Mundaka Upanishad azt mondja, Tad Vijnanartam Sagarum Eva Abhigachat, that if you wish to perfect your human form of life, then it is absolutely necessary to accept the shelter of the lotus feet of a spiritual master. ha szeretnéd tökéletessé tenni az emberi életed, akkor feltétlenül szükséges, hogy elfogadj egy lelki tanítómestert. And then for those who listen regularly to Śrīla Prabhupada and read Śrīla Prabhupada's books, Azok, akik rendszeresen hallgatják Śrīla Prabhupád leckéit, vagy olvassák a könyveit, repeatedly we hear Śrīla Prabhupada saying, Prabhupád ismételten mondja ezt. Shakshad Hari Tenasa Masta Shastra. That one should understand that the spiritual master is Shakshad Hari. Mindenkinek meg kell értenie, hogy a lelki tanítómester, ő Saksát Hari. We should understand that because this is what all the Shastra teaches us. Meg kell értenünk, mert minden sásztra erre tanít minket. So on this holy day of Janmāṣṭamī, Janmāṣṭamīnak a szent napján, if we really have the desire to surrender to that all merciful, all loving, and all compassionate Sri Kṛṣṇa, we should become very determined to make the instructions of our spiritual master our very life and soul. hogyha meg akarunk hódolni ennek a legnagylelkűbb, legkegyesebb személyének, Kṛṣṇának, akkor meg kell értenünk, hogy ez az szükséges, hogy a lelki tanítómester utasításait a szívünké és lelkünké tegyük. And Ananda Chaitanya, what is that verse, Yasya Devi? What does that mean? Azoknak, akiknek teljes hite van Kṛṣṇában és a lelki tanítómesterben, azok számára a védák minden titka automatikusan megnyilvánul. And in the conclusion of the Gita, Śrīla Prabhupada says,
A Gita végkövetkeztetéseként He Śrīla says, Prabhupáda azt mondja, Manmana bhava mad bhakto madhyajimam namaskuru mam ivaisasi satyam te pratijani priyosi me. Srila Prabhupada says this is the most secret information of the Vedas. Śrīla Prabhupáda azt mondja, hogy ez a védák legtitkosabb tanítása. Krishna makes a request. Kṛṣṇa egy kérést terjeszt elő. Please, just think of me with love. Kérlek, csak gondolj rám szeretettel. Please, just become my devotee. Kérlek, csak légy a baktám. Please, just offer your obeisance to me. Kérlek, csak ajád a hódolatodat. Please, give your worship to me. Kérlek, csak imádj engem. And then Krishna, he promises. És Kṛṣṇa megígéri, Says, Mami vaisasi satyam te pratijani priyosi me. He says, satyam te, with all the truthfulness of my heart. Satyam te, ez azt jelenti, hogy a szívem, minden igazsággal a szívemben He says, I make a promise to you. teszek egy ígéretet. My promise to you is if you do this, Az az ígéretem, ha ezt teszed, I will bring you to me. akkor elhozlak magamhoz. And why? Miért? Priyosi me, because you become my priya, you become my dear. Priyoszumi, mert Priya, kedves leszel nekem. So, thank you very much for your kind attention. Köszönöm a figyelmeteket. Today on Janmāṣṭamī, let us reaffirm our commitment to surrender to the lotus feet of Vraja-dhama through the agency of serving the lotus feet of our spiritual masters. Ma, Janmāṣṭamīn, erősítsük meg ezt az eltökéltségünket, hogy meghódolunk Kṛṣṇa lótuszlábai előtt, azzal, hogy meghódolunk a lelki tanítómesterünk lótuszlába előtt. Okay, thank you all very much. Köszönöm szépen. Hare Kṛṣṇa. Jai Shri Kṛṣṇa Janmāṣṭamī Maha Mahotsava ki. Jai. Shri Shri Radha Shyam Sundar ki. Jai. Shri Gaurahari? Gornataraj. Gauranataraj ki. Jai. Shri Govardhan Lal ki. Jai. Brinda Devi ki. Jai. Dayanitai Vijay Gauranga ki. Jai. Dayanitai Gaurahari ki. Jai. What are the little Radha Krishna from Budapest? No, the festival deities. This is Radha Shyam. Shri Shri Radha Shyam Sundar ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Nantakoti Vaishnava Brinda ki. Jai. New Vraja-dhama ki. Jai. Nitai Gaura Premanandi. Hari Hari Bol. Hari Bol. Jai. Hare Krishna. Kedves baktak. Is that okay, kedves baktak?
Hare Kṛṣṇa, kedves bakták! Hare Kṛṣṇa, kedves bakták! Arra kérünk benneteket, hogy gyertek be, légy szíves a folyosóról, illetve foglaljatok helyet. Most fog elkezdődni a brahmacsári fogadalomtétel. A brahmacsári fogadalomtétel után pedig rögtön kezdődik a misszionárius fogadalomtétel. Most mindjárt lefordítjuk. Mondd el, légy. Nekem el kell menni. Okay. Nem. Hare Kṛṣṇa, gyertek, légy szíves be a folyosóról, most kezdődik a brahmacsári fogadalomtétel, tudjátok adni a kegyeteket nekünk, gyertek! Kṛṣṇa, Kṛṣṇa, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Kellene egy valaki, aki fordít nekem. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Fordítanál nekem most egy Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Haribol, Haribol, Haribol. Haribol, Haribol. Krishna Krishna, Radesha. Haribol. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haribol. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Izgi. Sok szerencsét. Hare Ram, Hare Ram. Jó. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare Krishna. Hare Krishna, kedves bakták, arra kérünk, hogy légy szíves, foglaljatok helyet. Hare Krishna, dear devotees, please sit down. Kérünk mindenkit, aki ott áll az ajtóba, illetve a folyosón, hogy kérünk benneteket, gyertek be. Kérjük a Matajikat a Mataji oldalra, Prabhukat a Prabhu oldalon foglaljanak helyet. Please, dear devotees, please coming in and sit down. The Mataji is in the Mataji side, the Prabhus are the Prabhu side. Köszönjük szépen a bhajanos baktáknak is, nagyon szép bhajan volt. Thank you for the nice bhajan, for the devotees who sing it. Most pedig egy csodálatos ünnepélyes esemény fogja kezdetét venni. Bhaktipád Goswami Maharaj vezetésével a brahmacsári fogadalomtéttel, és át is adom Goswami Maharajnak a mikrofont. Now we will have a brahmachari vow, and I will give the microphone to Goswami Maharaj. Transzcentális brahmacsári fogadalomtétel, ki jai! Shri Kṛṣṇa Janmāṣṭamī Mahotsav, ki jai! Hari Hari Bo! Hare Kṛṣṇa, kedves bakták! Nagyon rövid ceremónia. And dear devotees, it will be a short ceremony. Viszont életfontos. But very important ceremony. A bakta, aki elhatározza, hogy gyakorol Kṛṣṇa tudatot, The devotees who determine to practice Krishna consciousness, akkor nagyon fontos, hogy legyen olyan időszak, amikor nagyon lelkesen és nagyon mélyen gyakoroljon és tanuljon. and there is need a period of time of his life to study and practice deeply. Hogy legyen mint egy bakta nagyon csodálatos, To be a devotee, wonderful, és legyen olyan ember, aki mindenféle isteni tulajdonságokkal rendelkezik. and will be a human being who have all the good qualities of the demigods. Szóval ez a képzés indul a Zsoltinak, aki most fog brahmacsári fogadalmat tenni. This education will take place for Jyoti, who will take vow of brahmacharya. Most azt fog csinálni, hogy fel fog ajánlani ruhát Rádhisyámnak, én majd segítek neki, együtt elmegyünk, utána Śrīla Prabhupádnak. He will offer her clothes to Shri Radha Shyama Sundar and Śrīla Prabhupada, his clothes.
Közben lesz nagyon lelkes kirtán, hogy brahmacharik énekelnek. During enthusiastic kirtan will be held by the brahmacharis. De ugyanakkor minden egyes baktának a támogatására és áldásra lesz szükségünk. All the devotees' blessing are needed also. Mert minél több képzett bakta van az egyházunkban, Because so many educated devotees needed in our movement. akkor egyre jobban fog elégedett leszni velünk Śrīla Prabhupát, és egyre jobban tudjunk vonzani új lelkeket. Śrīla Prabhupada will be satisfied and we will be able to attract new souls to the movement. Köszönjük szépen, akkor kirtánt kérünk, és akkor mindenki támogasson. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Krishna, Hare Ram, Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Ram Ram, Hare Hare. Hare Hare, Ram Hare Ram Ram. És most megkérjünk a Zsoltit, hogy tegye meg a fogadalmat. Gyere egy kicsit ide. Jó. Köszönjük szépen. Nincs translator. Sanatan Prabhu, ő tud translatorni? Lila Suka Prabhu. Vagy Lila Suka Prabhu. Köszönjük szépen. Akkor a Zsolti most megteszi a brahmachari fogadalmát. Jyoti will take his brahmachari vow. Kedves Rishi Radha Sundar, arra kérlek benneteket, hogy adjátok áldásotokat arra, hogy példamutató brahmachárivá váljak. Szeretnék a vajsnavák és a lelki tanítómestereim egyszerű és alázatos szolgájaként élni, szeretnék a lelki gyakorlataimban és a misszió szolgálatában elmerülni. Arra az időre, amit az ashramban élve töltök, nőtlenséget, engedelmességet és egyszerűséget fogadok. Akkor most még fog itt sorba menni a Zsolti, idős brahmacháriknak fog kérni az áldását. Minden baktát is kérünk, adjunk áldást, mert minden egyes bakta nagyon sok áldásat tud adni, és közben egy ugyanolyan szép lelkes kirtánt kérjünk. Jai Shri Radha Sundar ki jai, Śrīla Prabhupada ki jai. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare.
Shyam, Jaya Radhe Shyam. Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam. Jai Prabhupada, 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 Jai Köszönjük szépen, Śrīla Sundar ki jai, Śrīla Prabhupada ki jai. Thank you very much. Hare Kṛṣṇa. Köszönjük szépen ezt a csodálatos eseményt, és most szeretném megkérni Radha Kṛṣṇa Prabhut, hogy ő is jöjjön ki, mert nem sokára kezdődik a misszionárius fogadalomtétel. Kérjük szépen itt a segítőket, Rasamai Matazsit és másokat, hogy hozzák a megfelelő eszközöket hozzá. És kérjük, legyetek ti is figyelmesek, itt lesz majd egy fogadalomtétel. Egy pár perc, még előkészülünk. Pár még szimpatikus. Viesz a szám? Maradhat. És akkor pár gondolatot fogok most mondani még bevezetésképpen, hogy mi is történik. Ki az, aki már látott ilyen misszionáriusi fogadalomtételt a közületek? Na jó, szuper, hát akkor nem kell elmondani még egyszer, ugyanaz fog történni nagyjából. Minden évben lehetősége van azoknak az önkénteseknek, akik már több mint 5 évet eltöltettek önkéntesként, választani avval kapcsolatban, hogy hogyan szeretnék folytatni a Kṛṣṇa tudatos életpályájukat, szeretnék-e továbbra is az egyháznak egy szorosabb kötelékében folytatni, vagy esetleg szeretnének támogatóként élni, akik saját maguk intézik a legtöbb dolgukat. Hogyha valaki abban az irányban szeretne előre haladni, hogy misszionáriusi fogadalmat szeretne tenni valamikor, ahhoz önkéntesként, ahogy említettem, több mint 5 évet el kell tölteni. A jelenlegi rendszerünk szerint 5 év után jelentkezhet valaki arra, hogy ő szeretne egy misszionárius életpályára lépni. A misszionárius életpályában nem csak a bakta tesz egy fogadalmat Rádésám felé, vagy Rádésám előtt, és a bakták, illetve lelki tanítómestereinknek a jelenlétében, lelki feljebb valóink jelenlétében, hanem az egyház is tesz egy fogadalmat igazából avval kapcsolatban, hogy élethosszon keresztül, amilyen lehetőségei akadnak, az egyháznak mindig fenntartja az illetőt, és mindig gondoskodik róla. És itt Radha Kṛṣṇa Prabhuval is beszéltünk egy picit az elején, megkérdeztem tőle, hogy mik azok a dolgok, amit kiemelendő, és ez mindenképpen kiemelendő. A bakta meghódolása, hogyha valaki eljut egy ilyen helyzetbe, hogy úgy gondolja, hogy szeretné átadni az életét, Sisi Radhāśāma Sundar szolgálatában egy ilyen módon, hogy misszionárius lesz, akkor természetesen megteheti, és ezért az egyház is cserébe fenntartja őt, gondoskodik róla, és ez egy élethosszon keresztül történik. És most itt szeretnék köszönteni egy kedves vaisnavit, lehet, hogy már ismeritek, Radha Kripa Matacsival már találkozhattatok többször, és készültem egy pici szöveggel, ővele kapcsolatban mit kell róla tudni. Radha Kripa Matacsi 1988-ban született, májusi jány, szentesen látta meg a napvilágot, és nem sokára, ahogy múlt az idő,
akkor le is diplomázott, és így mezőgazdasági mérnökként diplomázott le. Ugye most sokan így összekacsinthatnak, hogy hú, hát ez Kṛṣṇa völgyben, ez egy nagyon-nagyon idevágó dolog, és majd kíváncsi vagyok, hogy hosszú távon hogy is lehetne lefoglalni, de majd meghallhatjátok, hogy a jelenlegi Szolgálat-ami, amit úgy gondolunk, hogy jó sokáig még szeretnénk, hogy ezt csinálja. 2014-ben megismerkedett a Kṛṣṇa tudattal, és 2014-ben találkozott a lelki tanítómesterével, Śrīla Swami Maharajjal először. 2018-ban már avatást is elfogadott tőle, nem olyan sokára, meg pedig a második avatást is megkapta. Kṛṣṇa völgyi szolgálatai 2016-tól kezdődtek, másfél éven keresztül szankirtanos volt. Emlékszel még azokra a csodálatos szankirtanos időkre? Nagy mosollyal bólogat, ismeri már azokat a dolgokat. Emlékszem, hogy mikor jöttek haza, kipirult arccal, sőt, mindenki előtt már sokkal jobb színük volt, mert ők kint voltak egész végig az utcán, és akkor már mindenki le volt barnulva, és akkor láttuk, na ők a szankirtanosok megjöttek. Szóval egy csodálatos másfél éves szankirtan időszak volt, és aztán 2018-tól a szolgálatai úgy alakultak, hogy a vendégfogadásban több mint egy évet töltött el, de valamennyi időt a pudzsáriban is szolgált. Valamikor a vendégfogadásban, valamikor a pudzsáriban. De ugyanakkor 2020 márciusától Sisi Radha Sundar lótuszlábaihoz visszahúzta a szíve, és ismét a pudzsáriban van. Azóta is töretlenül, nagyon-nagyon szépen szolgálja Sisi Radha Sundarát, az autoritásainak az oltalma alatt. Nagyon elégedett vele mindenki, és nagyon örül mindenki, hogy misszionárisú fogadalmat tesz. Most pedig 2023 búcsúján együtt izgulhatnunk, hiszen itt áll mellette csodálatos férje, és akkor házasságot kötöttek a búcsúban, egy nagyon különleges esemény keretében védikus házasságkötése történt meg. Ráda Kripán Matajiról pár gondolat még, a jellemvonásairól. Ugye, aki ismeri őt, akkor tudja, hogy ő egy kedves, precíz, csendes illető, de ugyanakkor nagyon kitartó, lelkiismeretes és nagyon odaadó. Ezeket mindenképpen szerettem volna elmondani róla. És így zárszóként még azért egy gondolat, hogy nagyon szépen köszönjük, hogy a közösségnek a tagja vagy. Igazán nagyon büszkék vagyunk rád, hogy ezt az életpályát választod. Nagyon szépen köszönjük, hogy így erősíted a közösséget, és kívánom, így mindannyiunk nevében, hogy remélem még nagyon sok éven keresztül szolgálhatjuk így együtt Sisi Radha Sundarát, lelki tanítómestereinket, Śrīla Prabhupádot és a baktákat. Köszönöm szépen, hogy vagy nekünk, Ráda Kripán Mataji. Ráda Kripán Mataji ki jai! És kérlek, hogy tedd meg a fogadalmaidat, akkor olvast fel, és akkor én tartom a mikrofont. Én, Ráda Kripá Dévi Dász és Sivaram Swami tanítvány, ezennel fogadom a Magyarországi Kṛṣṇa tudatú hívők közösségében a misszionárius szerepet. Megfogadom, hogy betartom közösségünk erre vonatkozó törvényeit. Alázatosan kérem Ráda Sundar, Śrīla Prabhupád és én a lévő bakták kegyét, hogy képes legyek meghódoltani és fenntartások nélkül szolgálni őket és a közösséget egész életemen át. Hare Kṛṣṇa, Sisi Radha Sundar ki jai, Ráda Kripán Mataji ki jai, és arra kérlek, hogy írd alá akkor itt a fogadalmi könyvben, az aláírásoddal jelezd, hogy ennyire komolyan gondolod. Jó volt így? Haribol, haribol. Nagy tapsot kérünk, Ráda Kṛṣṇa, Ráda Kripán Mataji ki jai, Ráda Kripán Mataji ki jai, Ráda Kripán Mataji ki jai. Hare Kṛṣṇa, és gratulálunk még egyszer. Köszönjük szépen. Hare Kṛṣṇa.